55-40-re. Oké. 20. Hallasz jól? Köszönjük szépen, sziasztok! 10. Sima balból, sima jobb balonnal kezdünk. 2, 1, és mehetünk. Sima balból, sima jobb a balon. Sima jobb balonból, jobb 3 kistő. Itt jön a jobb 3 kistő, ből bal 3. Itt a bal 3 után jobb 4 hosszú. Jobb 4 hosszú. A végén bal 3 sodor. Majd 50, és bal 3 sodor. 100-ra lassító. Látod a lassítót. Majd 300 felfelé. Az valahol becsusszant. A féktávot azt rád bízom, mert ugye táblát írtunk, de lassító jön itt lent. Majd a lassítóból jobb 2, bal 2. Szép. Majd egy jobb 1. Nagyon szép. Kicsit füstölt is a gumi. 200 felfelé, jobb 4 felkiáltójeles. Itt csúszhat. Majd 100 dobál, és fék, bal 2, gumis csúszik. Fék, bal 2, gumis csúszik. Majd 300. Ez az. Bal 2 gumis vége csúszik. Bal 2 gumis csúszik. Majd 150 lefelé. 150 lefeléből nagy fék, jobb 2 úton. ...800 dobál. Majd a jobb oldali nagy fánál nagy fék, vagy valahol utána, a bal 2 gumis lesz. Bal 2 gumis, majd 150 lefelé. Nagy fék lent, mert jobb 2 gumis úton. Jobb 2 gumis úton. Jó volt. Majd 300 dobál, és a bal oldali kerítésnél fék, és a bal 2-t azt kintről veszed, csúszik. Bal 2-t azt kintről veszed. 100 dob. Majd 200 felfelé, és a bukkanon fék, mert jobb 3. Itt egy picit puha. Fék, mert jobb 3. Majd 150. És a bokor előtt van egy kis ilyen bal-jobb. Itt a bal-jobb. Majd egy bal 2. A 150 jobb 4 mehet. Itt a jobb 4 mehet után. 200 bukkan balon tő mehet. Bukkan balon tő mehet. Majd 100-ra jobb 4 gumis mehet. Majd 150-re lassító. 150-re lassító. Jól fog. Majd egy sima bal. Majd 150-re lassító. Lassító után rögtön bal 2. Itt egy bal 2, majd be a kapun. És bal 2 újra. Majd bal 3, jobb 3 gumis. Bal 3, jobb 3 gumis, majd 100 balon bal 4 gumis. Majd 50 jobb 3 lefelé gumis. Majd 50 felfelé bukkan. Ból jobb 4 hosszú gumis. Ból bal 3 szűk gumis. Bal 3 szűk gumis. Majd a WC előtt fék, jobb 3 sima bal. Jobb 3 sima bal, majd 25-re sima balból jobb 2 csúszik. Sima balból jobb 2 csúszik. Ből jobb 3, a jobb 3 lefelé, majd 25 bal 4 gumis. Bal 4 gumis, majd 150 nagy fék. Bal 3 gumi mögé szűkből jobb 3 gumis.
Ez az, bal 3, jobb 3, majd 100, sima jobb, ból sima bal, majd 100, és a fa előtt fék, jobb 2 úton kapu. Ez a jobb 2 úton kapu. Aha, 50 sima jobb hosszú, majd 150-re fék, kapu, és bal egy vissza gumi mögé. Ez úgyis ilyen emelős, dobálós szar. Majd 25-re jobb egy szélesen. Ez az, majd 80 oszlopnál jobb 3-ból bal 2 gumi mögé, jobb 3-ból bal 2 gumi mögé, majd 25-re jobb 2 kapu szűken, jobb 2, bal 2, jobb 2. Ez az. Szép, benn vagyunk. Jó volt az az átlattjéntés. Már elvillag a Hát, csodálkozol? Jó, van ügyes voltam, el is simogattunk elején, aztán hogy mentél szépen. Annyira nem gáz. Annyira nem rossz. Sziasztok!